A falánk pelikán A nagy horgász mosolyogva nézett fel az égre, arca derűs volt, a szíve vidám, mert a horgászok mindig mosolyogva kezdik a napot. Erről lehet megismerni őket, meg arról, hogy vidáman fütyörésznek, meg A nagy horgász is fütyörészet, meg és széles mosolyal üdvözölte a halakat a kis folyóparton. Sziasztok, halacskák! Újra itt vagyok! Örültök nekem? Pompás időnk van! Ho -ho -ho, -ho! Micsoda gyönyörű napsütés! Rákötözte a főkukacot a zsinór végére, és mosolyogva unszolta. Mondj te is valamit! A főkukac morgott dünnyögött. Mm, micsoda hőség! De a nagy horgász kedvét nem lehet elvenni holmi morgással meg dünnyögéssel, nagyot rikkantott. Az a jó! Mindjárt bedoblak a vízbe, és ott hűsölhetsz, lubickolhatsz. Csak a horogra vigyáz, azt sose engedd el. Megsuhogtatta a botot, s széles ívben dobta a vízbe a főkukacot a horoggal. A főkukac belepottyant a folyóba, a víz elsimult felette. A nagy horgász rendületlenül mosolyogva ült a parton, élvezte a csendet, a napsütést. De nem sokáig élvezte, mert egy nagy sötét árnyék lebegett az égen, s eltakarta a napot. A nagy horgász aggódva nézett fel, s a mosoly lehervadt az arcáról. – Na nézd csak, milyen árnyék ez? Az előbb még sütött a nap. Csak nem lesz eső. Kinyújtotta a kezét, hogy esik-e az eső. Az eső nem esett, az árnyék leszállt a folyó közepére. Fent újra kisütött a nap, de a nagy horgász arcára nem jött vissza a mosoly. Vagyis egyáltalán nem volt kedve mosolyogni, szigorúan összeráncolta a szemöldökét, s úgy nézte, hogy kizavarja a békés hangulatot. Hát egy nagyra nőtt pelikán ült a vízen, és nem elég, hogy megzavarta a békés hangulatot, hanem mást is csinált. A nagy horgász kigúvat szemmel nézte, hogy mit csinál ez a hatalmas pelikán. A hatalmas pelikán kitátotta a hatalmas csőrét, s kanalaszt a szűrcsölte befele a halakat a hombár nagy lebernyekbe. Közben teleszájjal, illetve tele csörrel ez finom. Bár elég kicsi, de azért bekapom. Gyere te is! A halak tehetetlenül sodródtak az erős szürcsölésben, amely úgy szólt, mintha egy szivattyú működne és hörögne. Egy-egy hal menekülni próbált. Segítség! de a nagy húzat berántotta őket a csörbe. A nagy horgász kábultan nézte a szivattyúzást, teljesen megbénult a látványtól, szólni se tudott, moccanni se tudott. Egy jajkiáltás hangzott a víz felől, a főkukac jajgatott rémülten. Segítség! Jaj, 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 főnök, segíts! A pelikán szürcsölve beszivattyúzta a főkukacot a csőrébe. A jajgatás egyre halkult, majd megszűnt. Ennek felesett Réfa. Erre már magához tért a nagy horgász. Megrázta magát, s egy nagyot ordított. Hé, hey, te nagy csőrű! Hogy képzeled? Csak úgy bekapod a csalit? Az én csalimat? Hát, elég kis facak, de ez is jobb a semmivé. S tovább szivattyúzott, bugyborékolva és szürcsölve. A nagy horgász látta, hogy itt kutyába se veszik. Felállt, kidüllesztette a mellét, s minden tekintélyét bevetve kiabált a pelikánnak. Hallgass ide, te betolakodó idegen! De falánk, pelikán! A horgászás sport! Nemes küzdelem! Férfi a férfi ellen! Mármint több... Hal, hal ellen, akarom mondani, horoggalab, hal ellen, nem felzabálna az egészet csupasz csőrrel, hagyjál másnak is. A pelikán megrázta a csőrét, vele a hatalmas lebernyek, s benne rászkódtak a halak, plusz a főfukat. Csattogva válaszol. Már vagyok, még kevés is lesz, ha tudnád, hogy én annyit szoktam uzsonnázni meg reggelizni, meg, ebédelni, meg vacsorázni, akkor nem mondanál ilyen balgaságot. <coughs> És nem csak ilyen kis vacak szalkás halakat, meg <coughs> <Ne> új <bújj>, nyikukatot. <coughs> hanem például süllőt, például harcsát, például cápát, például bálnát. A nagy horgász megzavarodva rázta a fejét, látta, hogy nem hatnak a szép szavak erre a falánk pelikánra. Látta, hogy hiába a beszéd a horgászás szabályairól, ez a zabagép kutyába se veszi a horgász becsületet, és azt is tudta, hogy valami mást kell kitalálni. Mi lenne, ha... Mi lenne, ha beszéltetném? Beszéd közben nem tud enni. Uh, mondd el, hogy kerültél ide. Meséld el, hogy miért vagy ilyen éhes. A falánk pelikán megrázta a fejét. Megint vele a csőre alatt a hatalmas lebernyeg, s benne a halak és a főkukat. <coughs> A és közben nem illik beszélni. ez az ötlet nem jött be. A nagy horgász tovább törte a fejét, egy kicsit zavarta a fejtörésben a nagy szivattyúzás ah. meghörpölés. A pelikán vadul szívta befele a vizet. Pedig gyorsan ki kellett találni valamit, amíg le nem nyeli a halakat meg a főkukacot. Mert a nagy horgász gyorsan azt is megfigyelte, hogy az egész zsákmány még a nagy lebernyekben evickél. Úgy látszik, a pelikán ott raktározza az eredet. Végre a nagy horgásznak beugrott a nagy ötlet. Ideje is volt, mert a főkukac elhaló hangon kiáltozott a lebernyekből. Önök, hát nem segítesz? ez... Tarts ki! Tarts ki! Segítek! De meg addig nyugtass meg a halakat! Mesélj nekik, hogy ne féljenek! Mindjárt kiszabadultok! Ho-ho-ho-ho! Na ide figyelj te, pelikán! Úgy beszélek veled, mint ember az emberrel. Izé... Itt egyik horgász a másikkal. Mint sportás a sportársal. Ez a helyes kifejezés. Figyelj, mert óriási ötletem van. Te is jól fogsz lakni, és megmarad a káposzta is. Illetve a becsület. Vagyis köpt ki ezeket a vacak kis halakat, csupa csont meg szálka mind. Nincs is rajtuk semmi hús. Nem szólva a csaliról, abban még csont sincs. Eddig világos? A pelikán bambán megrázta a fejét hogy egyáltalán nem világos semmi, és eszeágában sincs kiköpni, ami egyszer már a csőrében van. De a nagy horgász nem adta fel. Hitt a szó erejében, és így folytatta. Várj, várj, várj! Ne kapkodd el a választ! Cserében megtömheted a bendődet a legfinomabb falatokkal. Na, egy perc, és itt vagyok. És nem jövök üres kézzel. Horgász becsület szavamra ígérem. És ez szent dolog. Ezt minden horgász mindig betartja. De te is tartsd be a megállapodást. Egyetlen halat sem szabad lenyelned. A pelikán tátott csőre bólogatott, teljesen lenyűgözte az ajánlat. A nagy horgász kiadta a főkukacnak a parancsot. Te számold meg a halakat! A hajuk szála se görbülhet! Azzal elrohant a közeli faluba. A főkukat is magához tért. Visszaszállt a szívébe a remény. Kiült a pelikán csőrének a peremére, és számolta a halakat. Ne izegjetek, ne mozogjatok, nem akarok senkit kétszer számolni. Kiszólt a pelikánnak is. Tátsd nagyobbra a csőrödet, hogy jobban lássak. Micsoda homály van itt. A pelikán nagyobbra tátotta a csőré. A halak nem moccantak, a főkukac rájuk mutogatva számolt. Ötösével fogjátok meg egymás uszonyát. Úgy, úgy! Te pöttyös, menj a bandzsához! Hm? Jól van. A pöttyös hal a bandzsához ment. A főkukac éppen végzett a számolással, mikor hohózva megérkezett a nagy horgász. Itt vagyok, ragyogok! Ámulva néztek, a pelikán még nagyobbra tátotta a csőrét. A nagy horgász egy targoncát tolt. A targonca tele volt rakva finom falatokkal. Itt a finom uzsonna. Összeszedtem mindent, ami a faluban volt. Szigorúan a főkukacra nézett. Hé, hey, főkukac, megszámoltad a halakat? Nem hiányzik egyik sem? A főkukac komoly képpel jelentette. Teljes a létszám, nem hiányzik egy sem. Helyes! A pelikán szólt, mint egy becsületes ember a másikhoz. Látom, betartottad a megállapodást. Köpt ki a halakat. A pelikán kiköpte a halakat. A halak vidáman potyogtak a vízbe, gyorsan megmosakodtak, lemosták magukról a fogság bűzét. A főkukat belegabajodott a zsinórba, rémülten mondta a nagy horgásznak: Ráncski főnök, nekem is jár a szabadság! A nagy horgász megmarkolta a botot, és kirántotta a főkukacot. Ne csiklandolsz! Csiklandós vagyok! Gyere közelebb, te haspó! Te következel! A pelikán a parthoz döcögött, s kitátott csőrére mutogatott. Ide dobáld! Gyerünk már, gyerünk már! Teljesen üres a gyomrom! Egy percet sem bírok ki üres gyomorral! Szétülök! meg savam is van. Meglemegy a vércukrom, ha nem eszem. Nyomás, nyomás. A nagy horgász dobálta a finom falatokat a pelikán csőrébe. Egyél te nagy bélű. Sonka, kolbász, zöld paprika. Retek, lekváros kenyér, alma, körte, főtt kukorica, szilvás gombóc, tavalyi befőtt, Kész! Nincs több! De a pelikán tovább tátogott, s mutogatott a csőrére meg a taligára, hogy azt is. Azt is, azt is. Jó van, egyet, ha szereted. Ne mondd, hogy sajnálom tőled. Sorba dobálta a pelikán csőrébe a tányérokat, a tálat, a kenyeres kosarat, a fakanalat és a sótartót. A pelikán mind lenyelte, meg se kotyant neki. A nagy horgász vigyorogva álmélkodott. Órá, atyám! Ez álma bendő. Kész! Ez is elfogyott. Nincs több! A pelikán csalódottan becsukta a csőrét, dünnyögött meg motyogott. Ha nincs több, nincs több, azért köszönöm. Elverted az első éhemet. Azzal eltotyogott, mivel repülni nem tudott, annyira belakott, hogy nem tudott felemelkedni a levegőbe. A nagy horgász megtörölte a homlokát. Hű, ez nehéz volt. Na, ti pedig mosakodjatok meg még egyszer, hadd menjen el a börtönszagotok. szagotok. Holnap jövök, és tiszta halakat akarok fogni. Reszkessetek, halacskák! Ho -ho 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 -ho! Az éjszakai horgászat. A nagy horgász fantasztikus dolgot talált ki, óriási ötlet pattant ki a fejéből. Nem kell ezen csodálkozni, a horgászok feje mindig tele van fantasztikus dolgokkal és óriási ötletekkel, és csak időkérdése, hogy mikor pattant ki. Eljött az idő. Az ötlet kipattant, a nagy horgász örvendezve dörzsölte össze a tenyerét. Uh -huh. Ma korán fekszünk, és korán kelünk, együtt kelünk a holddal. A fülkokat nem értette. Azt még értette, hogy korán fekszenek? Az teljesen normális. Azt nem értette, hogy miért kelnek együtt a holdal, ami egyáltalán nem normális. Miért kellünk a holdal, főnök? A nagy horgász izgatottan magyarázott. Éjszakai horgászat. Azért kellünk a holdal, mert a hold is éjszaka kell. Érted, pupák? Éjszaka mélyen alszanak a halak, és én álmukban elkapom őket. Ho, -ho, -ho, -ho! Hogy biztosan felébredjenek, a nagy horgász tett egy-két óvintézkedést, mert a horgászok nem bíznak semmit a véletlenre. A nagy horgász ravaszul átcsalta a szomszédból a kakast, feláldozott egy marék főt kukoricát a csalikészletből. Felét most kapod, felét ébresztőkor, hogy még biztosabb legyen a dolog, a vekkert rákötötte a kakas lábára. Ez felébreszt téged, te felébresztel engem. A kakas nem törődött a vekkere, befalta a főt kukoricát és rögtön elaludt. A nagy horgász is nyugovóra tért. A kukac bemászott a zenélő dobozba. Nem sokára harsány horkolás zengett a kis szobában. Egy mély horkolás, ez volt a nagy horgász. Egy lágy horkolás, ez volt a főkukac. Egy vékony horkolás, ez volt a kakas. A vekker nem horkolt, álmosan tiktakkolt. Elérkezett az éjfél. A vekker rázkódva csörgött, hörögve berregett. A kakas ilyetében kiugrott az ablakon, felrepült a kerítésen lábán a vekkerrel, s eszeveszetten kukorékolt. A vekker sem hagyta abba a csörgést, berregtek, és kukorékoltak, felverték a környéket. Innen is, onnan is mérges hangok hallatszottak, dühös ordibálások zentek az éjszakában. A bolond gazda, akit most lükének is neveztek, vagyis a nagy horgász, éppen hogy tudott aludni, vagyis mélyen aludt, meg se rezzent a nagy zenebonára. A fő kukac rezzent meg, felnyitotta a zenélődoboz fedelét, és kilesett morogva. mi ez a lárma, amikor mindenki alszik? Alszik a szekrény, alszik a főnök. Hoppá! Rögtön kiment az álom a szeméből, felkiáltott. Főnök, Főnök ébresztő, kezdődik az éjszakai horgászás. Riadó! Roham! Gyorsan összeszedték a horgászfelszerelést, és kimasíroztak az ajtón. A kis folyó ezüstösen csillogott a holdfényben. Csend volt. Békés nyári, éjszakai csend. A nagy horgász elhelyezkedett a kinyitható székben. Szeme lecsukódott, szenderegve félálomba rákötözte a főkukacot a horogra, meglendítette a botot. A főkukac süvítve repült, és kikötött egy reketje bokorban. Dühösen mászott ki, lerázta magáról a port, s még dühösebben mutogatott. A víz arra van, ez itt a száraz föld. A cipőfűző legyek, s kössenek rám görcsöt, ha még egyszer éjszaka idejövök. Visszamászott a porban mérgesen, s közben sóhajtozott meg ábrándozott. Aludhatnék és álmodhatnék. Például azt álmodhatnám, hogy lepkelettem, pillangó, és röpködök a levegőben. És nem a horogra kötözve, hanem a saját szárnyamon. Félszemmel a nagy horgászra pislantott, és látta, hogy nincs teljesen veszve az álom mert ahogy a kis lágyan csobogott, az éjszaka álmosítóan zsongott. A nagy horgász feje lecsuklott, a szeme lecsukódott, és már fújta is a kását hortyogva. A főkukasz sem volt rest, édesen elmosolyodva elaludt. A halak nem aludtak. Kidugták a fejüket a vízből, és gyönyörködve nézték a hortyogó nagy horgászt, és az édesen albú főkukacot. Az egyik hal csücsörítve utánozta a hortyogást. De az öreg hal leintette. Horkulásból egy is elég. Inkább énekeljünk neki valami szépet a halak lelkesen bólogattak. Az öreg hal dirigált, mint egy karmester, felállította a kórust. Szoprán ide jobbra, basszus ide balra, sorakozzatok hangmagasság szerint. A halak felsorakoztak hangmagasság szerint, az egyik hal tétován középen maradt. Az öreg hal rászólt. Te mi vagy? Szoprán vagy basszus? A hal szégyenlősen válaszolt. Botfül, nekem nincs hallásom. Hmm, ne. Nem baj, de csak tátogj, És állj oda hátra. A botfülű hal hátra ment, az öreg hal megadta a hangot. Love. A hold már fennem jár, szempilládra álomszál, Plömm, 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 a halak bony, énekeltek, felhangzott a holdfényes szerenád, szállt az ének a folyó felett. Fű legyen az ágyaskád, lomb legyen a párnácskád, plöm, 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 bugy, bugy, buj. Long legyen a párnácskád! Az ének szó elhallgatott, a halak gyönyörködve figyelték a nagy horgást. Tetszett neki, nézzétek, mosolyog, akkor miért nem tapsol. Várjunk türelemmel, majd a végén tapsol ha felébred. Ki tud fütyülni? én is tudok. Én is tudok. Én is tudok. Fütyüljetek neki. A fütyös halak kidugták a fejüket a vízből. Fütyültek, trilláztak, cifrázták, amíg el nem zsibbadt a szájuk a nagy csücsörítésben. Szállt a szó a víz felett a csendes nyári éjszakában. A madarak füleltek a fészkükben, de azután visszafeküdtek megnyugodva, hogy ez másmilyen fütyülés. Mikor a fügyszó elhallgatott, a halak kíváncsian figyelték a mélyen alvó nagyhorgást. Csücsörít, tetszett neki! A nagyhorgás álmában csücsörített, horkantva fütyögett. A halak vigyorogva nézték. Ámában fütyül. Nem fütyül, horkol. Horkolva fütyül. Ekkora túlsó parton egy ronda kecskebéka jelent meg, felébresztette az éjszakai zenebona. Megdörzsölte a szemét, körülnézett, s rögtön meglátta a széken alvó nagy horgást. Fölfújta a pofáját, s brekeget nyekeregve, mint egy kenetlen kerék. A halak lepiszekték, csendre intették. Ne bregedj, hallgass el! A kecske béka méltatlankodva válaszolt. Én is énekelni akarok neki. Egyszer, engem is majdnem kifogott ebi hal koromban. Jogom van a riogatásra. Az öreg bölcsen ingatta a fejét, és úgy magyarázott a kecskebékának. Hmm, mi nem riogatunk. Mi nem bosszúból énekelünk, nem, nem. Ez műsor a hűbarátnak. Szív küldi szívnek szívesen. Hűbarát? barát, meg szívküldi? küldi. Ti halak meg vagytok budjanva. Hiszen se nem hal, se nem lát. Alszik a hűbarát. Hmm, nincs igazad. Lát is, meg hall is. A szívével. Nézd, mosolyog! A kecskebék a homlok előtt mutogatott, hogy ti mind lököttek vagytok meg, dinkák, s fújtatva, spriccelve kimászott a partra. De az öreg hal tudta, hogy a szeretetnek van igaza, és a szeretet mindent legyőz, még az alvást is. Felnézett a holdra, Látta, hogy még van idő pitymallatig. Aggódva a nagy pillantott, hogy felriadte a brekegésre. De a nagy édesdeden aludt, mint egy csecsemő. Zümmögés hallatszott a távolból. Közeledett egy szúnyog, keringett zümmögve a nagy feje körül. A halak hessegették, de a szúnyog gúnyosan vihogott. Most én muzikálok, majd én elhúzom a nótáját. S zuhanó repüléssel lecsapott a nagy horgász orrára. A nagy horgász nagyot ütött a saját orrára, s horkantva felriadt. Csodálkozva nézett körül, majd a vízre bámult révedezve. A halak gyorsan lebuktak a víz alá. A szúnyog méltatlankodva elrepült. A nagy horgász a szemét dörzsölgetve dünnyögött. Oh, olyan furát álmodtam, hm? és olyan szépet. Énekeltek, táncoltak, fütyültek, de kicsodák? csodák? Ah, ah, biztos a nehéz vacsora, hiszen mindenki alszik, nincs itt senki. Ah, megyek én is aludni. Éjszaka jobb az ágyban. Felébresztette a főkukacot, és elindultak haza. A nagy horgász visszafordult a folyóhoz, és suttogva mondta: Aludjatok ti is, halacskák. Hmm. A reggel ébresztő. Reggel jövök, és lesz nem ulas. <laughs> Akkor majd reszkessetek, hétalvók. Ó, oh ó. -oh -oh -oh. hmm. Születésnapi ajándék. Ez a nap is olyan volt, mint a többi. De mégsem úgy kezdődött, mint a többi nap. Kezdem ott hogy a nagy horgász reggel egy üveg habzó bort is bepakolt a horgász cuccok közé, s folytatom ott, hogy egy hajszállal vidámabban lépkedett. Egy picivel jobban ragyogott a szeme, és sokkal, de sokkal hamisabban énekelt. A főkukat csodálkozva nézett, és fülel. Mi van, főnök? Valami különleges nap? de a nagy horgász csak foghegyről válaszolt, s énekelve masírozott tovább. Majd a parton mindent elmondok, most ne zavarj éneklés közben, mert kiesek a ritmusból. A nagy horgász ritmusra lépkedett, mert egy horgász soha sem esik ki a ritmusból, tűzön vizen át betartja, erről lehet megismerni, meg arról, hogy hangosan énekel. Megérkeztek ritmusa lépkedve és hangosan énekelve a kis folyó partjára. A nagy horgász elővette a habzóbort, egy zsinort kötött rá és beengedte a vízbe. A fő főkukachoz fordult. Na, most kérdez. Mi van, főnök? Valami különleges nap? Hegyezd a füled, te kukacok gyöngye. Nagy nap van ma. Ma van a születésnapom, ugye? Jaj, az Isten éltessel sokáig, még a füled le nem ér bokáig. <laughs> Elég bugyut a kis vers, de azért rímel. De hát tőled nem is vártam különbet. Ezt a habzóbort meg behűtjük a nagy alkalomra. Ho -ho -ho! Lent a vízben a kis halak unatkoztak. Lesték, hogy mikor jön le közéjük a főkukac, akivel olyan jót szoktak játszani. De a főkukacnak se híre, se hamva nem volt. Odaúztak a zománcos vödörhöz, amelyben az öreg hal szúnyókált. Kopogtattak, zörögtek, mire az öreg hal felhorka. No, oh, ki az? Mi az? Ti voltatok? <laughs> Ti kopácsoltok a vödrön? Még levelitek az ománcot. Ebadta a konzervnek valók. Mit akartok? A kis halak kórusban mondták. Nincs itt a csalikuka. Kivel játszunk? Kit piszkáljunk? Kit maceráljunk? Az öreg hal megcsóválta a fejét. Hmm, nincs itt a kukac. Az a derék rendes, jól nevelt, mint a kukac. Hú, csak nem beteg. Az egyik kis halra mutatott. Hmm, te látszol itt a legokosabbnak. is, hogy neked van itt a legértelmesebb képed. Menj szépen a parthoz és nézz körül. A kis hal a parthoz úszott, kinézett, és meglátta a főkukacot. Psz, psz, mi van főkukac? Mi van, mi van? A nagy ho -ho -ho horgász születésnapja van. A kishal gyorsan visszaúszott a nagy hírrel az öreghalhoz. Az öreghal ábrándozva ingatta a fejét. Hú, születésnap! Milyen megható! Akkor mi is rendezzünk neki egy pompás ünnepséget. Mi legyen az ajándék? Megvan! Az öreghal megint a kishalnak magyarázott. Físülködj meg szépen, fújt ki az orrod, és menj el a nagy harcsarokonhoz, és kérd meg illedelmesen, hogy jöjjön ide. <laughs> Nincs is hajam, és nem vagyok náthás. Annál <laughs> jobb, akkor az orrodon is tudod venni a levegőt. Na, lúdj! <laughs> a kishal fürgén elúszott. A parton a nagy kihúzta a vízből a habzó boros üveget, a térdek közé fogta, a dugót tekergetve ide-oda mozgatta, mintha célozna vele. Először a víz felé tartotta, a halak rémülten lebuktak, majd az ég felé tartotta, a dugó nagyot durranva kiröpült, s majdnem eltalált egy arra kóvájgó madarat. A nagy nem törődött a dugóval, meg a kóvájgó madárral, két pohárba töltött a habzóborból, s hangosan így szólt. – Na, fogd meg ezt a poharat! – Egészségedre, főnök! Boldog szülinapot! Egészségünkre! A nagy horgász kortyintott egyet, letette az üveget meg a poharat, sürgetően szólt a főkukacra. Vége az ünnepségnek! Itt az öv, irány a vízfenék! Ho -ho -ho! Mi az, hogy vége az ünnepségnek? Még meg sem ittam a boromat. Sebesen kihörpintette az italt, és duzzogva fejest ugrott a vízbe. Lent a vízben megérkezett a hatalmas harcsarokon. Ő volt a legnagyobb hal a környéken. Óriási fején ült a kis hal, s büszkén mutatta az utat. Arra! Az öreg hal ünnepélyesen köszöntötte. Üdvözöllek, nagy harcsarokon! Köszönöm, hogy ide fáradtál. Mm, semmiség. Úgy is unatkoztam. Mit kívánsz? Nézd csak, ott ül egy horgász a parton. Horgász? Mindenki! Fedezékbe! Ez nem olyan, mint a többi. Ez a nagy ho -ho horgász, de teljesen ártalmatlan, a félelmetes neve ellenére, sőt, inkább szelíd, inkább bolondos. Mi már teljesen megszerettük, és nagyokat játszunk vele. És ma van a születésnapja, és úgy gondoltuk, hogy megajándékozzuk. Mm, és mi az ajándék? Te leszel az ajándék. No. Oh, hadd fogjon szegény egy igazi nagy halat. Ha csak egy percre is, ha csak játékból is. És te vagy itt a legnagyobb, érted? No. Mm. Benne vagy. Rendben <laughs> van. Kezdődhet a fogócska. A főkukat csak annyit látott, hogy valami hatalmas árnyék közeledik a vízben. Először rémülten behunyta a szemét, majd kinyitotta, de az a valami még nagyobb lett. Jaj, anyucikám, ha ez lenyel, eltévedek a belsejében. Jaj, csak ezt ússzam meg, elszegődöm a vadászokhoz vizslának. Gyorsan kibújt az övből, ott hagyta a horgot és sebesen menekült a part felé. Ott elbújt egy vízre hajló bokor alatt, és onnan figyelte az eseményeket. A nagy harcsorokon megtalálta az üresen lógó horgot, méltatlankodva dörmögött. Itt a horog. Hol a csali. Na nem baj. Csali nélkül is bakapom. Óvatosan a szájába fogta a zsinort a horog fölött, erősen ráhalapott és egy nagyot rántott rajta. A parton a nagy horgász megbűvölve nézte a rángatózó úszót, mint egy álomkóros némán megmarkolta a botot, s nagyot rántott rajta. Azután a horgász szabályok szerint cselekedett, mert egy horgász önkívületi állapotban is a szabályok szerint cselekszik, vagyis a kisújában van az összes fogás. Éppen ezért a rántás után teljes erőből húzta a botot. A bot meghajolt, s egy hatalmas harcsa emelkedett ki a vízből. A nagy horgász suttogott, mint aki álmodik, és nem akar felébredni. – Uramatyám, mekkora hal! Biztos álmodom! Majd megrázta a fejét, mint aki mégis fel akar ébredni, nagyot rikkantott, hogy még jobban felébredjen. Nem álmodok! Itt van! Bekapta! Megfogtam! Ezzel a két kezemmel fogom! Ide, ide mindenki! Fényképész, rádió, televízió! A világ legnagyobb hala itt van a markomban! Ohohoho! -oh! A nagy ordítozással megállt egy kislány, egy postás meg egy juhászat túlsó parton. Integettek, bíztatták a nagy horgást, sapkát dobáltak a levegőbe, tapsoltak és fütyültek. A nagy harcsa megindult a vízben, a zsinór megfeszült. A nagy horgász keményen fogta a botot, s lassan belecsúszott a vízbe. A nagyharcsa nekiíramodott, rákapcsolt, sebesen szelte a habokat, csak úgy hasította a vizet. A nagyhorgász is rákapcsolt, a talpát nekifeszítette a víztetejének, mint egy vízisi elő csúszott siklott szánkázott a vizen. És nem engedte el a botot. Könnyedén siklottak, elől a nagyharcsa némán, hátul a nagyhorgász rikkantgatva. Ho – -ho, -ho, ho! És még egyszer! ho! -ho, -ho, -ho! vagyis látható a magához tért, figurázott. Legugolt, felegyenesedett, féllábon egyensúlyozott, a levegőbe ugrott, hátat fordítva suhant, és nem engedte el a botot. A túlsó parton a nézőközönség lelkesen megtapsolta. A postás nagyot kiáltott. Éljen a vízi síjelő, Egy birka megbégetett. Be, be. A bokor alatt a főkukac behunyta a szemét. De jó, hogy nem vagyok ott! A nagy csak kacsintott a halaknak. Mm, na, még egy kört csinálunk. Egy búcsúkört. És mm. nagy tette tett egy kört, erősen meghúzva a zsinót, majd egy hatalmasat rántva rajta elengedte. A nagy horgász nagy évben kirepült a partra. Mikor végre biztosan állt a lábán, boldogan elmosolyodott, s elégedetten suttogott. Majdnem fogtam egy nagy halat. Ez volt a legszebb születésnapi ajándék. A habzó bort a vízbe öntötte, s így szólt a halakhoz. Így adok az egészségemre, mert holnap lesz nem ulas, holnap kikövetkeztek, következtek, reszkessetek halacskák! Ho -ho -ho -ho!